De ez a macska, jött, az elkezdett nekem itt miáuzgatni, és ha elindulok, ő meg jön utánam. Ó, de édes vagy, élő. Oh, you're nice. You're beautiful. Yeah, yes you are. Okay. Hova akarsz vinni, hm? Oda a nagy faluba? Hogy tudjak hazamenni? Yeah? Oké, mutasd, merre. Aha. Hey kitty, hey! Oké. Aha. Lányokat keresed, yeah? Vagy férfiakat? Nem tudom milyen kitty vagy. Hello. Yeah, yeah, hey. Oh, de édes kis macska. Oh, God bless you. Yes. Okay. Mutassad hova. Azt tetted, értem mi. Ott van az döglötegér. Értem, oké. Na? Oh, bless you. Jössz utánam? Jössz? Igen? Oké. Let's go down to the river to pray. Most megyek egyébként le a Gimmelwaldból. Azt írják, zárva van ez az út, de nem tudom milyen, mert tök jó. Ott a bacska legít. Hey, I see you. Yeah? Yeah, I know. Nincs kajám. Hát van, de nem macskának való kaja, érted? Ja, hát ilyen az élet. Sajnálom. Sajtot nem igen tudsz enni. A paradicsomt, meg almát, meg banánt, meg nem adom. Na jó, vezess az utat. Ja? Nincs kutya? Nincs? Oké. Jó, akkor menjünk tovább. Jössz? Jössz? Ja, az, hát gyere. Oh. You're a lonely little cat, huh? Na? Come on. Mutasd meg. Ha történik valami, majd szólsz mindenkinek. Oh, látod, hogy kis macskád van? Nem tudom. Lassulj le. Oh, hova mész? Mit láttál? Ott lakik a gazdádja? Oké. Na hát, goodbye. Nem jössz velem? Ha? Nézed a hegyet te is? Csinálok már róla egy képet. Hello? Na? Mi lesz? Oh, okay, goodbye. Till we see each other again. Be a man. Oh, hello. Oh, most valamit nagyon fogsz találni. El van kaja? Értem. Látom, hogy mi a... Aha. Na hát figyelj, hogyha találsz valamit, majd szóljál. Addig ide nézzel? Úgy. Tökéletes. Na? Oké, hagylak, jó? Megyek tovább. Oké. Szevasz, Kitty. Majd találkozunk, bye.